Sziasztok, jó reggelt! Íme a hétfői lapunk a Korongok hercegnője. A harmónia, az új dolgoknak a lapja jelenthet várandóságot is. Ez nem csak a konkrét értelemben, hogy gyermekáldás, hanem átvitt értelemben is, hogy valami új eszme, egy új életminőség születik ő általa. Tehát, hogy valami újat hoz létre, utalhat egyedi módszerekre is ez alap. Megvan benne a harmónia, hogyha megnézitek, akkor itt a yin és a yang szimbólumot is észrevehetjük. És ez a hercegnő ezt a fényt és a szeretetet sugározza magából. Úgyhogy egy ilyen állapotra lehet ma készülni. Köszönöm, hogy ma is meghallgattatok. Legyen csodás napotok. Sziasztok!